A cigány, a görög, a német, az örmény, a román, a bolgár, a lengyel, a horvát és a szerb nemzetiségi önkormányzat részvételével tartották idén meg a hagyományos nemzetiségi kulturális estet a KMO Művelődési Központ és Könyvtárban. A színpadi produkciókat és a nemzeti konyhák felvonultatását megelőzően Gábor Ilona intézményvezető és Vincek György alpolgármester köszöntötte a vendégeket. Az alpolgármester beszédében azt hangsúlyozta, hogy szembe kell nézni a kispestieknek is, és a kispesti városvezetésnek is az előttük álló nehézségekkel. A megoldást, vagy egy kis segítséget az összefogás egymás segítése nyújthat. Azon gondolkodom, és akkor képviselőtestületi ülésen is beszélünk erről, hogy vajon az idei telünk, az idei és a jövő tavaszunk hogy telik, mire kell itt kistesten vigyázunk, akkor rögtön az jut eszembe, és nem rögtön a pénz, nem rögtön a rezsi ár emelkedése, az infláció, hanem az, hogy mi lesz önökkel, kistestiekkel. Mi lesz az itt élő emberekkel, fiatallal vagy épp időssel? Tudunk-e olyan légkört teremteni ebben a várható nehezebb időszakban is, hogy azért legyen örömünk az életben? Mert ugye nem az a lényeg, hogy hány fokba vagyunk majd otthon, és hogy éljük túl a telet, hanem hogy legyen remény arra, hogy érdemes még élni. Tulajdonképpen az egész ország, az egész önkormányzatiság arra készül, hogy egy nagy spórolásba kezd, és én azt gyanítom, hogy legfőképp a kultúrának annak sokat spórolni, és ez óriási hiba lenne. Tehát amikor kultúrházakat zárnak be, amikor közösségi tereket szüntettünk meg, amikor a nemzetiségeknek is gondjuk lesz, hogy hol jöjjenek össze, mikor a programokat hol szervezzék. Ők az egész év folyamán több programot is szerveznek, tehát nem csak a nemzetiségi est, hisz azért itt rengeteg, amiről nem beszéltem, rengeteg utazás volt, rengeteg élménybeszámoló, és rengeteg gyerekprogram, amit láttunk itt az Erkel iskolának a fellépése, a német nemzetiségi önkormányzat is, de a bolgárok is nagyon sok programot évközben is végeznek, csinálnak, és az a baj, azt látom én, hogy mindenki ezen próbál spórolni, és elveszik ezektől a programoktól az életteret. De ez sajnos a civil szervezeti munkára is igaz, mert sok-sok politikus úgy ítéli meg, hogy ezekre ebben a szorult helyzetben kevesebb szükség van. Holott szerintem erre sokkal több lenne, tehát az advent időszak alatt is az, hogy az emberek érezzék egymás közelségét, a szeretet, az, hogy össze tudnak jönni, hogy van hely, van egy fűtött helység, akár itt a KMO-ban, ahol önfeledten tudnak hétről hétre szórakozni, kikapcsolódni, és erőt gyűjteni ahhoz, hogy ezek a nagyon nehéz időszakon túl legyenek, és minél előbb, és hogy ezek erőt adjanak. Én a magam részéről Kispesten ezt fogom hirdetni, és bárhol, ahol a testület előtt majd például a takarékosságról döntünk, akkor azt kérem a képviselőtestülettől, hogy így álljon a takarékossághoz, és ezeket a programokat továbbra is finanszírozza, és adjon lehetőséget a további működésre a téli és a tavaszi időszakban is. Az alpolgármester a jelenleg zajló népszámlálás fontosságára is felhívta a jelenlevők figyelmét, hiszen a nemzetiségek elemi érdeke, hogy minél többen vállalják nemzeti hovatartozásukat, mert ez teszi lehetővé a helyi nemzetiségi önkormányzatok működését. Kispesten jelenleg 10 nemzetiségi önkormányzat működik. Az ukrán önkormányzat kivételével valamennyien el tudtak jönni az idei ünnepi találkozóra. A színpadon sok vigadalomról, szerelemről, ünnepi pillanatról szóló népzene és néptánc került bemutatásra, mégis kicsit komorabb volt a hangulat a megszokottnál. Eddig az volt a jellemző, hogy ilyen önfelett, szórakoztató, víg hangulatot keltő programokkal álltunk inkább elő. Most ez a mai estében több olyan
elem van, ami egy picit komolyabb lett, és egy picit egy adott nemzetnek a problémáját tárja fel. Hát gondolok az örmény musicalre is, és hát a cigány holokausztra legfőképp. A kulturális program végén idén sem maradt el a szokásos nemzetiségi vendéglátás. A színpadi produkciókból összefoglalókat magazinunkban láthatnak.